Az elmúlt hetekben rendkívül enyhe volt az időjárás hazánkban. Nagy Mátis Eszter kertészmérnök szerint megvannak az előnyei, illetve a hátrányai is a koratavaszias időnek. Többek között be lehet pótolni az ősszel elmaradt munkálatokat, vagy akár előre is lehet dolgozni, mondja a szakértő. Ilyen munka lehet például a tisztítómetszés, ami során a növények elhalt ágait távolítjuk el, elhalt vagy sérült ágait távolítjuk el. Ez lehet egyaránt alkalmazni a dísznövényeknél vagy a gyümölcsfáknál is, vagy akár alkalmazhatunk fiatalító vagy ritkító metszést is. Emellett a melegigényes növényeket, mint például a fügebokor vagy a datolya szilvafa kevesebb fagykár ér, ezért könnyebben áttelelnek. Azonban a hosszú és enyhe tél következtében hamarabb megindulhat a növények netkeringése, elkezdhetnek kihajtani. Későbbiekben egy hirtelen beállt fagykár, hirtelen beállt fagy esetében fagykárt okozhat, fagysérülést okozhat a növényeknél. Hozzá kell tennem azt is, hogy az enyhe tél, tehát a téli időjárás nagyban befolyásolja a későbbi ebben alkalmazott növényvédelem intenzitását. Ugyanis ahhoz, hogy kevesebb kártevő és kórokozó okozta betegségek nehezítsék az ember dolgát, szükség van lehűlésre és mínuszfokokra.